Szevasztok, Gábor vagyok, és a TechBarátot nézitek. Szép estét mindenkinek. Hát vannak itt problémák a chattel, mármint, hogy nem veletek, hanem így, amit láthatok a képernyőn. Kezdődött ott, hogy hát még már jó, hogy órája vagy 2 órája elkezdtem volna a streamet, mert haladnom kéne ugye a fősztorival. Csak update-elni kellett a Prism Live stúdiót, ugye nem OBS-t használok, hanem egy ilyen OBS alapokon működő, de én szerintem egy sokkal felhasználóbarátabb, meg sokkal több nagyon hasznos funkcióval rendelkező alkalmazást. Mindegy, nem is az a lényeg, nem volt eddig semmilyen probléma vele, update-elni kellett, jó, update-elje. És megtörtént az update, elindul, és kidob egy ilyen üzenetet, nem egy hibát, hanem hogy valamilyen forrás frissült, és hogy a forrást vagy adjam hozzá a template-ből újra, vagy pedig frissítsem, vagy nem tudom, vagy na mindegy, szóval, hogy ilyen a forrás. De mondom, minek a forrását? Nem jöttem rá az Istenért sem. Már elkezdtem azon gondolkodni, sőt, fel is telepítettem az OBS stúdiót, de ugye az OBS stúdióban egy csomó olyan funkció nincs benne alapból, ami ebben a Prism Live-on benne van. Elkezdtem utána nézni, hogy hogyan tudok multistreamelni, beállítani, stb. És egyszer csak jött egy ilyen gondolat, hogy jó, akkor mi van akkor, hogyha újra csinálom ugyanezeket a jeleneteket, tehát mindent újra csinálok tulajdonképpen a jelenlegi applikációban, csak újból hozzáadom lényegében az egészet. Tehát nulláról kell kvázi kezdenem, minden hotkeyt hozzá kell majd adnom, de mondom, inkább ezt csinálom meg, mert még mindig több funkcióval rendelkezik, hasznos funkcióval, mint mondjuk az OBS, és elkezdtem hát rögtön a nyitó oldal, ugye, amikor megy a rollerrel a TechBarat, és akkor ott van ugye a chat, meg ugye a visszaszámlálás, amikor az utolsó fél percről indul a visszaszámlálás, és bazd meg a chatnél, tehát ahelyett, hogy ez az update kiírta volna, hogy haló, amire én gondolok, az, és ott van a képernyőn, illetve hát ugye a source-ok között, a források között, az a chat widget vagy source, ami ugye egy ilyen beépített része a Prism Live-nak, mert a chaten belül új, ilyen dizájnosabb, szerintem hát nem ez volt múltkor vagy régebben, de ez sem néz ki amúgy rosszul, amit láttak a képernyőn, és új dizájnokat kapott, tehát ezt update-elték, de ahelyett bazd meg, hogy kiírta volna az a rohadt üzenet, hogy a chat nevű source-od, ami ott van, azt légy szíves, törölt ki, és add hozzá újra, mert update-elődött, és más funkciók, tehát ugye a régebbi verziója volt még hozzáadva, add hozzá az újat, ehhez bazd meg csak annyit ír, hogy valaminek a source-a. Így köszi. És végül is utána, hogy bazd meg. És az SEA-nál például, amikor az SEA-s kasztra váltottam, akkor ott nem dobott föl ilyen hiba üzenetet, és utólag jöttem rá, hogy hát igen, mert amikor SEA stream van, ott ugye nem jelenik meg a chat a képernyőn. Tehát nincsen ilyen widget kirakva. És így, ó, bazd meg. Tehát fogtam, kitöröltem erről a 3 helyről. Most meg azért nem tűnt el a visszaszámlálás, mert azt elfelejtettem visszarakni ezt a bindet, hogy amikor a visszaszámlálás elindul, akkor eltűnjön, úgyhogy ezt majd javítom. De na mindegy, szóval már zsibbad az agyam, bazd meg, mert tényleg úgy éreztem már, hogy így kezdtem, így kifolyt a szemem, már kezdtem így görcsölni, és minden idegszálam, meg úgy eszembe jutott az, hogy most nem mondod, hogy az OBS-ben mindent előről meg kell csinálni. Aztán lényegében meg akartam csinálni ugye mindent előről a Prism Live-ban, tehát hogy akkor se lettem volna bejebb, de már nekiálltam, és úgy mondtam, hogy jó, akkor nem tudom, most itt 2 órán keresztül ülni fogok, létrehozok, hotkey, jó úristen, Jézusom, bele se gondolok vannak, hogy mennyi munka lett volna. Na mindegy. De hála jó Istennek nem kellett ezt megcsinálni, csak a chatet kellett hozzáadni, úgyhogy örülök neki. És akkor tudunk horizonozni, mert hát gyerekek, mindjárt mutatom nektek, sőt mutatom is igazából. Nagyon jó, minden más működik elvileg, úgyhogy van elvileg hang is, ugye? Biztos kell legyen hang. No, mutatom nektek, hogy mit sikerült itt alkotnom. Szóval a lényeg az, hogy tehát nincs feladatom, mert minden létező fegyvert, ami a legjobb fegyverem, kimaxoltam, tehát fejlesztettem, a ruhámat is, az öltözékemet is, úgyhogy igazából fegyverfejlesztésekkel nem kell foglalkoznom. Ezeket a vadászpróbákat megcsináltam, kivéve az esőnyomot, ezt majd így külön meg akarom. Hát, meg gondolkodom ezen a harci verem, meg az aréna nevűn, hogy ezeket így megcsinálom, de minden más, lázadótábor, helyőrség, erekjeromok, stb. Ki van pörgetve, az összes hosszúnyak is. Kemencék közül ugye, ami elérhető, azt megcsináltam. Itt van egy versenyfutam, de az annyira nem érdekel. Itt van egy kilátó pont, de ahhoz
majd a mostani főküldetés után elvileg kapok egy olyan képességet, ahol meg tudok ülni madarakat is, tehát tudok majd repülni. Ez majd több mindenhez kell, többek között a kilátópontos dologhoz is, vagy ez a mission, de ez az utolsó kilátópont például. A felmérő drón modulokat mind megszereztem, úgyhogy visszavittem Gályához, de nem kaptam értem mondjuk semmit. Tehát ez mindegy, jó, de megcsináltam azokat is. Úgyhogy tényleg meg is nézem már azt hiszem, hogy jegyzetfüzetben van a játékban, igen, 77,1%. Azért ez komoly. Úgyhogy még ugye nem tartunk hát megmutatom a térképet, minden állokol van, mert hogy minden meg lett csinálva, de tényleg egy-két olyan tábortűz van, ahol mihez nem voltam közel, mondjuk itt, de hát ezt most így pont nem érdekel. Itt vannak ilyen ismeretlen gyűjtögető terület, meg tüske, hát jó, ezeket ki lehetett volna állokolni, de igazából nem érdekes. Ugye most volt ez a félsziget, itt van a zeniteseknek a bázisa, ugye ezt még ugye nem tudom felfedezni, és ugye itt volt az a sziget, ahova átcsónakáztam a kis csónakkal oda, és amit most csináltam off-stream, az igazából ez volt, hogy ezt a szigetet így gyorsan végigrohangáltam. Hát itt voltak ilyen, ugye a tábortüzekhez elmentem egy-két, ide nem tudok, mert ide röpülni kéne, mert itt végén magas fal védi ezt a szigetet. De nincs szükségem, mert tulajdonképpen semmilyen alapanyagra, tehát itt van a Golden Gate, ez kurva jól néz ki amúgy, majd ezt így megmutatom. Ezt az erekéromokat, ezeket megcsináltam, mindent unlockoltam, és itt van, hogy ez a kilátópont, itt is majd ugye repülnöm kell majd megtanulni, ez nem nekem, hanem ugye meglovagolni ilyen viharmadár, nem a viharmadarat, ezeket a napszárnyakat, mert valamilyen magas izének a tetejére kell fölmennem, majd onnan lesz a kilátópont aktiválható. Úgyhogy igazából ez itt meg lett csinálva, nincs mellékküldetés sem. Ja, mert volt egy mellékküldetés, ugye a Kotalló a kezét végül is elkészítette, amúgy annyi történt, hogy kimentünk, és egy easy fight volt, egy darab gépet, ilyen kisebb, ilyen, mit tudom én, úgy néz ki, mint ez a denevér, de 4 lábú, csak ilyen füle van, ez nem tudom mi ez, ami tüzes, mit tudom én, milyen neve, mindegy. Azt kellett kinyírni. De tulajdonképpen úgy, hogy igazából én nyírtam ki, és akkor a végén az átvezető videóban úgy tett, mint hogyha mekkora csata volt így, és utána fogta és levette a kezét, mert mondta, hogy ő most már ilyen marad, de amikor szüksége lesz arra a kézre, egy robotkéz tulajdonképpen, akkor majd előveszi és használja. Ugye? Például, na jó, nem, ilyenekbe nem is, csúnya vagyok, nem szabad. Úgyhogy itt tényleg nincsen semmi, csak a főküldetés, a Gemini, és ugye itt meg az van, beszélni kell Gályával, mert ugye az előző adásban itt megszereztük a Ted Farónak ugye hát meghalt a klónja, vagy a kicsodája, tehát aki amúgy én vagy, tehát ugyanolyan, mint én vagyok most, csak ugye én az Elizabeth Sobeknek vagyok ilyen genetikai leszármazottja, ő pedig a Ted Farónak volt. Igazából ennyi. Úgyhogy Gemini. Megszereztük a jogosultságot, és most vissza kell menni a Galjához, és itt vagyunk ugye a bázisnál, és tulajdonképpen a főküldivel fogom folytatni. Nagyon jó. És hát nézzük a metál sárdokat, 7300 metálon van, és igazából tehát nem igazán kell több. Nem kell semmihez tulajdonképpen. Na, hát akkor főküldetés. Nem tudom, hogy ma mennyit fogunk játszani. Kicsit mondom, tényleg így belezsibbadt már a fejem ebbe a sok agyalásba, matekolásba, így ráfeszültem, úgyhogy de most így örülök, meg felszabadultam, meg még nyilván szeretnék ezzel haladni. Meglátjuk majd. Na nézzük. I know your experience in Thebes was unsettling, but we have a new problem. Did something go wrong with Beta and the rig? Will we be able to transport you to Gemini? The rig is complete. The problem is Hephaestus' cell. It has accelerated its proliferation throughout the Cauldron network, increasing its power. But with your sub-functions restored, we can still succeed, right? Nem. Correct. But the net effect is that absorbing Hephaestus will take longer than previously calculated. How long? Even with 2 hónap. clearance, my current estimate Bazd meg. will take 35 hours. And each hour increases the risk of detection by the Zeniths. Az jó. Hát föl kell tekerni addig a retro rádiót, és azt küldeni a zenitesek fülére. 2 cores. 2 overrides.
What if the merge were carried out by 2 clones of Elizabeth Sobek, both armed with Omega clearance? How long then? Half the time? Hephaestus would be unprepared for the simultaneous labor of 2 operators, in addition to obvious synergetic efficiencies. Calculating. Most mi van It akkor? would reduce the merge time to approximately 4.5 hours. Hát az nagyon jó. Okay. Varl, it looks like we're gonna need Beta at Gemini. Do you think you can convince her? I don't know, but I'll try. Hát, What meg about kéne, our bazd meg. Are the pulse generators ready? Only a final test remains. I am confident that if fired in proximity to other cauldrons, the pulses will mask our activities at Gemini from the zeniths. Good. As long as Aaron can operate one without shooting himself in the face. Aloy, you better get down here. Beta's in bad shape. Jó, de jó. Okay. Remek. Biztos ez covidos lett béta. Igen, csak most az a kérdés, hogy ugye küldenek majd ilyen téves jeleket, tehát ilyen megtévesztő üzéket. Ezzel nyilván kockáztatják az életüket, mert kell mennem. Hol kell mennem? Ja, ide. Mindegy. Az ő bajuk legyen. Aloy, Mi van? I tried, but it's impossible. I don't think anything will convince her to go. We don't have a choice. Hát mondd el, hogy amúgy meg 35 óra lenne, bazd meg, hát. Beta, you have to come with us. It's the only way. Ez süket, It's bazd meg. one mission. The most important one. We need you. Tell me why you won't go. What if they take me back? Alone. In a cell again. Their slave. Úgyis elpusztul a föld, akkor tehát tök mindegy. Jaj, megvédelek! Carl and I will be at Gemini too. Így van. Amúgy igen, hát. As soon as we get Hephaestus, we'll come straight back here. The Zeniths aren't going to find us. You don't have to be afraid. No! You can't protect me. Nothing can protect me from them. I told That's you so from the cool. beginning we'll never beat them. It's hopeless. Hát akkor... De akkor bolygó fog elpusztulni, te hülye. Leave me alone. Ami? You don't understand. Meg kell fenyegetni. Feszítsd ki az íjadba, meg és akkor ugye fejéhez You're tartod right. a... I don't understand. We have the same genes, the same Yeah. mind, the same heart. So why can't you find the strength to do what has to be done? Like Elizabeth would. Don't you think I've thought about that? I don't know what piece of Elizabeth I'm missing. I don't know what you have that I don't. I look through all the data from your focus. You were raised as an outcast, shunned, and isolated just like me, so what's the difference? What's my defect? Hát, hülye vagy. Nem vagy elég értelmes. Nem tudom. Istenem. Az élői meleg a... Ja, mi? Beta, you don't have a defect. Beta, look, it's not a piece of Elizabeth. The difference is, I had him. Frost. He raised you, trained you, but he was never warm or loving. The day he died, the day he gave you that charm, he was going to abandon you. He wanted me to embrace the tribe. But then he gave his life for mine. He loved me in his own way. Ja. And that was enough. What did it feel like? It was like
Having the strength, that was always there. Hát nyilván van, persze, még hogyha az ember csonka családban is, vagy akár teljes normális családban nő föl, persze, hogy több lesz azáltal. But it looks impossible. Bár, hát szerintem, nem mindegy. Tehát, hát nem ebben lehet igazság, igen. Tehát az, hogyha valakinek a személyiségére mekkora hatása van, az, hogyha szülők nélkül nőtt föl teljes mértékben, és nyilván akkor majd a jövőben nem fog tudni meghozni olyan döntéseket, vagy nem mer majd feltétlenül, mert ugye kihatással van hogy volt a személyiségére az, hogy nem volt mellette igazából senki addig, amíg gyerek volt, vagy amíg felnőtt, kamasz lett, stb. De legalább egy ember volt, akkor... Ja. I'll go. Na. You said you'd try to protect me. I believe you. Hát, bánd meg. Ha meg nem jön össze, akkor... akkor bocs. You have to promise me one thing. Les már az, hogyha vissza... Vagy mi? Igen, persze. If the Zeniths find us, I don't Öljen want to meg. be their slave again. Mm. Do you understand? Hát de ha elkapják az Aloyt is, Promise. meg... Ja. De hát akkor ketten lesznek a cellában, tök jó. Vagy a Hamiltonnal együtt, a Várlal. I could use as much time as you can give me to study up on the merge, to make it as efficient as possible. I'll be ready when you are. Na. Aloy, whenever you are ready, come speak to me and I'll ask the others to make final preparations for the mission. Ó, az meg. Hopp, ott mi volt az ott, az mi? Milyen küldezés? Megint a kótalló? Ja nem, ez a... Ja, mert ide hoztuk igen. Igen, ugye ide küldtük őt. Hope I'm not interrupting. Not at all. I was just the one's got is Not anymore. to understand. Mindig kérdezzük, hogy jó, bla bla bla. Nem érdekel annyira, de... The sheer Even so, where I grew up, I lit by the Kicsi háttérsztori amúgy arról, hogy éppen hogy áll, hogy halad, néha egy a múltjába, úgy egy játékosnak, vagy legacy tells us, or some barátnak bele tudunk tekinteni a perhaps bajtársak. a little bit. I so like You should ask maybe. if you Egyébként most arról meg lehet kérdezni, hogy ugye mi a többiekkel ehhez hogyan viszonyul, meg velük, You know, what mennyire jön ki, bla bla bla, igen. anything new. could but technology think of what but Tehát az óval, a várlal, meg Since they grow. az erendel. Ja, meg a kotallóval. You mentioned there was yes. So I found references to an old world. It's called Leviathan. My people discovered it decades ago. A sprawling network. The legacy revealed that the old ones but the data from the greenhouse mentions the research facility where Leviathan was it's in another Pharaoh facility. no. Leviathan was a project, but so the legacy tells us if we can acquire that data, every year my sister gets terrible with Leviathan. Maybe she won't have to be. Okay. That's the thing. But one of our diviners has been exploring the route. Would you come with me? You're much better at fighting. Of course. Thank you. Jó, jó. I should go. Make sure you talk to Mayor Pat. and I appreciate it. Jó, mindegy, haladjunk a... Most ezek Nem beszélgetünk. Menjetek a picsába. Jó, oda. Welcome back. Na. Hello, Aloy. hey Gaia. So me and Beta. I guess you heard what happened. Yes. I am continuously impressed by the complexity of human relationships. Despite the unpleasant circumstances that led to your quarrel, I am pleased to see you have both found an agreeable resolution. Well, two heads are better than one, right? Yes, I believe so.
Are you ready to depart for Cauldron Gemini? Or we can continue our conversation, if you like. Nem, hát jó, tegyük fel gyorsan. The missing subordinate Artemis Eleuthia was responsible for culture. Unfortunately, all archived Apollo data was... Yes, impulsive tendency. All 3 of the missing functions were prevented. Do you still need them? Restoring their remaining elements would empowering my overall... Unfortunately, as we attaining them in the short term is very... I guess our best shot at recovering them is by taking... But we'll need Hephaestus and a bunch... Correct. Jó, hát a bázist ugye tudjuk, hogy hol van. Egyértelmű, igen, kell a Hephaestus ahhoz, hogy gépeket tudjunk építeni, tehát hadsereget tudjunk igazából csinálni gépekből. A zeniteseket elfoglaljuk, visszavegyük tőlük az általuk megszerzett 3 alárendelt funkciót, és akkor menekül meg a Föld. Egyszerű. Na, jó. Jó, bétával most nem foglalkozunk. Ne. Jó. As we now know that Hephaestus will... Which is why I got Ted Fair. Correct. When we get to Gemini, I will need... The second core is using Omega clearance will allow you to... And then you'll be able to... Not quite. You will need to manually remove Hephaestus's... How long will that... Because the work will be split between you and Ba... And during that time, the others will create a distraction for us using the... Correct. They will each take... The energy surge should mask our activity. And then we'll have everything we need to defeat the Zenith. Jaj, tudja, hogy közben jön valami. Biztos vagyok benne, hogy valamit elkúrnak, vagy valamilyen nem számolnak. Gaia? Listening. Your friend. Yes, when I reviewed, though I... She was okay with... She gave up... Thanks, Gaia. So, what do you think Ted would have done? It seems he convinced himself, given the tribe and his... I have to worship him. Okay. Jó, ez nem Aside érdekes. from Gaia Prime, and there was one other underground facility that was sealed before the Pharaoh Plague reached it. Elysium. The place where Zero Dawn staff and their family... Do you know what happened to... Elysium was designed to provide... My data indicates the facility went offline. Did the Pharaoh Plague... Unknown. All as the facility, though... Let's hope so. Na jó, akkor menjünk. Nem állok, dehogy nem készen állok. Menjünk! Let's go to Gemini! It's time to head out. I'll get everyone together. Úgy rohadt jó a zenéje, tehát van egy-két ilyen csatajelenet, fönn van minden soundtrack, tehát minden egyes csatajelenetnek ugye ahány gép van, azt hiszem annyi különböző, sőt talán még gépenként is többféle ilyen harci jelenetnek a háttérzenéje, szóval értitek, azok is fönn vannak amúgy YouTube-on, és szóval rohadt jó. Van, amiket így hallgatok így közül, mert annyira van, amilyen tök megnyugtató, van, ami kicsit ilyen inspiráló, nagyon eltalálták a zenét amúgy a készítők. Jaj. All right, connections in place. Booting up. Beta, Aloy. I am fully installed on this core and ready to connect to the Cauldron network. It's good to hear your voice. Errand, everyone. Fire your pulses and sound off. I'm at my cauldron. This thingy, it's blinking. Did I do it right? In position at my cauldron. My pulse generator is blinking also. That means they're working. I'm in position and mine is too. Mine as well. Okay, radio silence until I give the all clear. Signing off.
Gaia, let's cage the beast. Ja, hogy nekem most harcolnak valakivel? Ezt nem ért. Na mindegy, meglátjuk majd. Gondolom, Elizabeth Sobek, Alpha Prime, activating Omega clearance. gondolom nem egy robot fog bejönni, és akkor abból kell valahogy. De ugye azt mondták, hogy közben a hibás kódot, vagy a gonosz kódot ki kell valahogy a helyi faisztozból ütni, de azt hogy? Activating Omega clearance. Most akkor végig lesz ilyen cutscene? Szerintem, hát most különben most mit tudnék csinálni? Lock it down. Terminating external connections. It's working. It's got nowhere to go. Wait, what's that? Malware detected. Attempting to compensate. Ajaj. It's Fogd be a kezeddel! That means machines are on their way. Ajaj. Get ready. Here they come. Milyen gépek? Honnan? Az mi? Behemoth. Azt savval tudjuk... Jaj, várjál, bazd meg, sav kell! Nem készültem föl. Stay back. Aloy, here's some ammo. Can you hit that again? Get back. Over here, you! Aloy, get a hand over here! Ajaj. Nyugi. Erre mi jó? Ez meg tisztító víz. Right away from Beta! Aloy, help! Az ki. Nyugi. De menj már! A kurva életbe. Get back! Over here, you! Aloy, need a hand over here! Right away from Beta! That's all of them for now. You two Várj. okay? Na várj, annyi időm van, hogy felszedjem a cuccokat, meg kéne. Hephaestus can't escape, but it must have fled. Deeper into the facility. I'll drive it back here. Nyugi. I'll get the cracked core fixed in the meantime. Rombolót. Lootolni kéne, mert azért nincs semmi. Jó, mindjárt jövök, várjatok. Na, így. Jó. Jó, az újra van töltve. Újra van. Hát, igazából az is. Ebből csinálunk párat. Jó, jó. Most hova megy? Hű, bazd meg majdnem. Az oké. Azt hittem, hogy itt fix a föld végig. Vagy a padló. Na. Jó.
Menet közben azért kinyitjuk a ládikákat, most annyi időnk van, nem? Ajaj. You don't, Hephaestus. I'll find another way over. A kurva életben. Most akkor mi a fasz kéne csinálni? Hát ott van egy akasztópont, ezt... Jó. Aloy, I'm patched into your focus feed. You should know there's a huge power draw coming from the next chamber. Thanks for the heads up. Nyugi. I'm almost there. Mindjárt ott vagyok. Elkapom. Héfaisztoszt. Hova? Oda. De hogy a faszban menekül? Üha. It's some kind of production chamber. Festus is up to something, all right? What kind of machine is it trying to build? I don't know, but I'm gonna shut it down. I bet those metal carriers will lead me to where it's getting materials from. I bet that's where Festus is hiding too. Hogy oda kéne... Aha. Hát innen csak nem jön ki valaki. Ugye? Jó, nem. I gotta find where Festus is hiding. Looks like there are a couple of ways out to go. Machines are making a beeline for another chamber. I better follow them. Ja, csúcsvadász vett. Ó, de jó, kurvára örülök nektek. És azok elugráltak? I should be able to catch her off one of those metal carriers. Aloy, I've managed to rewire most of the components in the core, but Nyugi. the energy processor's cracked. Without a way to Hey, fabricate oda ki- another, Hú, there's várjatok. no way I can fix it. Okay, let me think. What if you bypass the processor? Connect it to... The power node. I think that could work. I think it could. Ja, hogy a két kemencekon... Ja, értem. Just a little Én longer. tudom, még csak azok hova mennek? Mondjuk azt talán el tudom fölülről kapni. Out of here. There should be a node you can override near the central platform. Thanks. I should deal with these machines first. It's down! Jó, a többiek elvileg nem vettek észre, ugye? Így van. Shocking. Mondjuk ezeket föl kéne valahogy írnom. Fel van oldva. Picsába már. Igen. De őt kéne akkor arra használni, hogy kinyírja a többit. Most csak ezek vannak? Hát akkor ezek. Jó. Ez csúcsvadász.
Nice. Elvileg van még valaki? Nem látok. Még fura hangok vannak, kurva élet. The machine's on the way. Beta! Hephaestus has locked me out of the node. Any ideas? I'll see what I can do. Haló! Még mindig van, bazd meg. Hol, ott, az mi? Jó, az savra. I tapped into the core's network hub. Managed to disrupt Hephaestus' control of the node. Jaj, micsoda izgalmak vannak. Jó. Nice. Thanks. Jó, másik emet csarnok, de akkor itt most tudok lootolni, ugye? Nem fog jönni bazd meg senki szopatni. Well, I better not get comfortable. De azért nem tudom, láttátok-e, de egy-két lövésből simán el lehet ilyen nagyobb gépeket is intézni, úgyhogy hát megérte itt a sok fejlesztés, meg a belefektetett energia. Viszont pisilnem kell. Na mindegy. Faszom, jó, most le van már tolva. Kik voltak, mik voltak? Mindegy. Bocsánat, gyors pisi kell, mert... Ó, közben ennyien lettünk. Szevasztok, üdv mindenkinek. Nem is figyeltem, volt valami raid, vagy magatoktól jöttetek ennyien? Na várjatok már, mert mindjárt tényleg húgyoznom kell.
Hú, nagyon kellett. Jaj, de jó volt. Mielőtt még meggyanúsítanátok, nem volt más, tehát, hogy ennyi idő alatt ugye nincs is, nem is lenne az ember. Hát ki tudja, kinek mire, ugye. Na. Hú, ez kellett. Na, remélem, hogy nem ütközünk most itt. Ja, de várjál, igen. Hát átjutok csak. Aloy, more machines keep coming. Please tell me you're getting close. I'm working on it. I've been smashing through a lot of machines on my side too. I guess Aaron's missing out. Arra kell, merre kell mennem, bazd meg. Nem, arra. Progress on the bypass, but I need something to hold the cycling module together. Maybe a ligament from one of the machine carcasses? Right? Or some luminous braiding. And you could reinforce it with a Azokat hagyjuk conversion oda cylinder. elfutni. For increased connectivity. Kussolj már! I think we can do this, Aloy. De hova kell? Ide kellett volna, ez így... Most hova? Oda? Hova? Várj már, hova a faszba kell mennem? Én nem oda-vissza. Jó. Hát gondolom a legmagasabbra, igen. Igen. Easy. Hát héfaiszt az kicsit azért tőle többet vártam, az meg, hogy árammal... Várjál csak, hogy... Aha, de oda, hogy... Aha. Igen. Hát arra is van egy... Hát oda nem tudok át... Na várjál. Ide? Ah. Hopp, azokat azért felszedjük, hiába itt mindenki aggódik, hogy elpusztul a világ, ezeket az ládákat ki kell nyitni, ugye? Nyitunk. Már megyek is tovább. Mentem a világot, nyugi. Hűha. Hűbazd meg. És akkor hogy megyek? Át kéne... Bocs, ez. Hát gondolom, ott át kell síklani. Ups. Nyugi, itt se vagyok. Az bazd meg a kurva életbe. Nem vett észre. Haha! Hülye gyerek. Meg tüske hát. Nincs más? Meg nincs. Jó, az lovos. Nem néznek ide. Hát addig, amíg nem néznek ide, addig jó. Az mire? Fagy. Ő fagyízni szeret. Tűz. De mondjuk az már nagyon kevés HP-val rendelkezik, úgyhogy... Jó, mielőtt elküldted volna azt a csomit. Az meg halt. Na jó. Biztos vagyok benne, hogy amikor izé... Az ott mi? Belzabiság lyuk. Ja, hogy itt... itt meg tudok lépni, hogyha valaki... Ó, nagyon jó. Ide fogok elbújni, hogyha jön majd valami enemy. De ott vannak ilyen... Tényleg, de jó, ilyen kis... Ilyen kis... Kúrókérők, nem tudom mire a robotok ott gyülekeznek, ott beszélik meg a meeting.
Anyád picsáját, ajaj. Nyugi. Oh, here we go again. Nyugi, ide nem tudnak bejönni, This is várjál. all good. I'll try to get your access back. Várjál. Egy ilyen tüzes tűzhátú van. Szellőző, aha. Mindjárt kiderül. Van ott még egy. Az mi? Ez őrszem. Nem érdekes. Na! Mondjuk itt fel van oldva. Hát ez a fagy ellen. Csak nyomok mi. Kicsit megvárjuk, amíg szépen lenyugszik mindenki, és akkor meg ő már lenyugodott. Az nagyon jó. Szerintem segbe is lőttem, hogy akármiben azt kész. Persze, hogy nem, bazd meg. Neki nincs sok HP-ja. Nyugi, héfaisztos, elintézlek. Karmosgyék. Itt még valami? Mindjárt kiderül. Jó, hát ezt ugyanúgy kinyírjuk majd. Kérdés, hogy... Elvileg több nem jött. Bazd meg, mozog az a kibaszott hülye farka. Picsába. Balfasz vagyok. Mi ellen? Hát sokkolni lehet őt. Jó, annyi mínusz.
De ne, hát de nem is oda ment a izéba, az... Ne, ó... Picsába. Anyád. Jó. Most oké, előbb lootolunk. Kell majd a további harcokhoz. Hát lehet, hogy nem volt a legelegánsabb, vagy a hogy mondjam, bátrabb húzás, de hát szerintem nem, azért rakták ide ezeket a kis lyukakat, hogy itt így kikerüljem őket, és akkor ilyen nagyon okosan, ügyesen. Hopp, azt is ott kinyitjuk. Na jó. Ja. Az összeszerelő, csak most ne jöjjön senki, bazd meg. I just registered a huge energy surge back in the production chamber. Something big is happening. Hát megy valami robajpofa tuti. It must have finished it. It's powerful, whatever it is. I'm Hát valami almost done with the baszógép. core repairs. Should we come to you? Maybe I could distract the Ott machine. vannak. No. Just stay where you are, okay? Handling the machine is my job. Oké, ezeket felszedem előbb. Addig kibírja a nagy gép is. Be safe. Tépőtöv is, bazd meg! I think it's charging up. Finished charging. It's covered in plasma. Ajaj. Ups! I could take out its tail, stop some of its attacks.
Az itt teljesen jó. Hát, na, ez most lehet, hogy megint egy ilyen kis sunyi ízé, de bazd meg, minek harcoljak most, amikor el tudok bújni. Szépen föl tudok készülni a harcra, aztán meglepem őt. Én ez vagyok, én ezért szeretem mondjuk a Hitman játékokat is, mert én szeretek ilyen na, hát nem direktbe, bazd meg. Menjen a picsába. It's done. You did it! There should be one more note to override. Good. Stand by. I'm sending Hephaestus back to you. De még előtte... Sok-sok értékes loot. Ez kellett. Most mindent nem is veszünk fel amúgy. No more hiding, Hephaestus! Got it! Hephaestus is back in the core! Make sure it stays there. I'm heading back. And then we can start the merge. Because of you, Beta. I'm glad you came along. And you. Nem, csak mi a helyzet a többiekkel, a zenitesek, szerintem azok bekavarnak még. Couldn't have done any of this without you. Right back at you, Aloy. Remélem nem halnak meg ezért többiek. Aloy, the core is stable. Jó, hogy ez teljesítő. Na. And we better get started with the merge. It's all set up. Gaia, establish the link, please. Done. Wow. Okay. You To must- complete the merge, we need to excise Hephaestus' malicious code. Carefully. Óvatosan. Óvatosan kell a levegőbe legyingetni, vagy? Jó, nem akarom elbagatelizálni, kurva jó, tehát engem nagyon beszippantott ez a játék. Hát nem is tudom, mikor volt utoljára olyan játék, ahol nem csak így a főküldetéseket. Jó, soha nem is voltam olyan, aki ezzel, hogy most minek fejleszek meg mikor ott van a lényeg, ugye a sztori, ezt kész. És itt ez a játék volt az, ahol így, hát azért nem vagyok mai csóka, de azért rengeteg, hosszú-hosszú sok-sok év után eljutottam oda, hogy nem csak a fő, sőt, az a legutolsó kb. Mi történik a fősztoriban, hogy legyen upgrade-elve minden, lootoljak ki mindent, csinálják meg minden melléküldit. Aloy, look. Look, book. Egy aranycikesz. Ja, most tudok. Aha. Most tudom feltörni a... Ennek az eméleset. Fogadjunk. Well, hello, redundant copy. You cost us quite a lot of time. Bazd meg, hát 3-at nem ölünk meg szerintem, ez tudja, hogy itt van a mézé átvezető lesz. Eric, get Beta. Nem. Jó, jaj, hát And Hemi... squash that bug while you're at it. Kapta. Hát... Ja nem. De nincs pajzsa szerintem. Get behind me. Hogy van? Szerintem nincs. Van? Nem, de van. Hí, bazd meg. Come on, quit screwing around. Now we're having fun, right?
Finally. Tilda, get Gaia and Hephaestus ready for transport. Tilda! I failed. Hush. All is not lost. Tilda! What the hell are you doing? Stop her! Ja, Tilda az, aki haverkodott a bétával. De ugye a Hamiltont azt föl tudjuk majd támasztani valamivel. Kap egy hogy kapott egy kart a kotalló csinált magának, és csak csinálunk egy szívet neki, vagy valami. Nem szívet, mondjuk itt a beleket. Ami rátszúrt. Hű, badd meg. Hú, badd meg. De mondjuk az komoly. Hát ez nem volt benne. Meg eddig nem volt ennyire szörnyű. Hát jó, az enemit öltük, de hogy... I imagine you must still be in a great deal of pain. I can assure you that we are safe. The others can't detect us here. Ja, ez a... You mean the other Zeniths? You must be Tilda. I wasn't sure if Beta would have told you about me. Where is she? Alive. And while she isn't where she wants to be, not in urgent danger. We must discuss how to get her back, of course, after you've shaken off the cobwebs. When you're ready, take the stairs down the hall and come see me. Nem ez az a hely, nem, ahol a bétával is találkozott. Breakfast. Okay. Reggelit. Jó, hát végül is régen ettünk, nem? Esetleg akkor egy cappuccinót is mellé még. Új közjáték. Mi az, hogy új közjáték? Ez egy közjáték. Tiltott ökörség. Ja igen, ez amit kaptunk, ez... Ja igen. Jó, most a Tilda gondolom elmond mindent. What is this? Hú, bazd meg, csak ez hangos. Rescued and stored here just before I went off-world. Take a look, if you like. I'm curious to hear your impressions. My friend is dead. Beta and Gaia are gone, and you want me to look at old paintings? Don't be so quick to dismiss the comfort we can find in art. Or the Most insight nem. we might Azt mondja, hogy gain. most nem. Akkor nem. Done so soon? I've got more important. Fasz. Jó, megvizsgálom mindegyiket. Gyorsan. There is much we are trying to save. Mi ez a dübörgés, bazd meg? Nincs több kép. Jóra kéne menni? The Gust. By Willem van de Velde. The most famous of his maritime paintings. A ship crossing into the unknown. I guess you're familiar with that. Indeed, which is why I appreciate this composition in particular. Though waves and wind threaten to destroy the ship, it perseveres, clinging to the light even as darkness closes in all around it. My favorite pairing on the left is
Woman reading a letter by Vermeer, a true master. És ez valószínű, hogy belga, ugye a Van der Meer, úgyhogy megint Brüsszelba. Mi? Woman reading music. Brüsszelba basztatja Eloyt. Experts into believing it was a priceless original. Meg kell állítani őket. Early A in my pics... career, I Ó, became meg. fascinated with such Jó, deceptions. nem érdekel ez a kultúrmaszlag. Eventually, I developed scanning software Haladjunk. that could Gondolom detect kapok fakes érte with valamit? unparalleled A fasz accuracy. opcionális, jó, nem Is érdekel. that how you made enough money to buy your way onto the Odyssey? Oh no. I made my real fortune later. Jó, majd elmondod. Hol vagyunk? Széles pofa terület, bazd meg. Mi? Ez itt a Zenit bázis. Ja, aha. Tehát most akkor itt vagyunk. Izgi. Ja. Ja, ez van az alaksor, igen, ezt megtaláltam. És az ugye zárva volt az ajtó, igen. There you are. Feeling better? How did you find us? At the cauldron? And what did you do to everyone right before I passed out? All business, I see. Well, suffice it to say we were keeping a very Amúgy close nem eye rossz on azért, nem tudom hány éves a Tilda, de... you would need it at some point. Your ruse didn't fool us, and as for my little trick, it was an overload of the senses, accompanied by an energy discharge. Gerard and Eric were only momentarily disoriented due to their shields, but it rendered you unconscious while I got you out. Perhaps some breakfast might steady you a bit? Hűha, hát rengeteg kérdésem van bár meg. This was your house. The one you recreated for Beta. In the data channel you shared. How perceptive of you. Please, this way. After everything your people have done, you think I'm just gonna sit down and have a chat with you? Nincs más They're választásod. not my people. They never were, and especially not now. You shot off into space with them. And lived with them for 1,000 years before coming back. So what made you suddenly turn on them? Quite simply, this. My old focus. You repaired it? But that means you've seen Incredible things. What you've accomplished in 2 decades of life. 1,000 years at my back and I haven't even come close. I'm sorry if I invaded your privacy, but I had to. In order to understand. To be enlightened. You truly are Elizabeth's blood. With her drive, her sense of mission, Ja. her integrity. Watching all this shamed me for the company that I've kept. Having seen it, all I want is to help you. even if it means stopping your friends. Especially so. Please, sit down. There. That's better. Now, we must recover Beta and Gaia at all costs. By now, you must know that Gerard intends to use Gaia to reboot the Earth's biosphere. Remaking this world to specifications that would only suit us immortals. This process will kill every living thing on the planet. Annak mi értelme van mondjuk? Install. Not if I stop him first. Not if we do.
And once he and the others are gone, we can work together to fulfill Elizabeth's dream. Igen. I'm sure Beta told you that there's a build of the Apollo database on board our ship. A complete collection of human knowledge. With that and Gaia, we could do everything Elizabeth wanted. Heal the biosphere, educate the people of this world, uplift them. Create the world she imagined. Let's not get ahead of ourselves. From what I've seen, your friends are invincible. I do wish you would stop calling them my friends. And they're not invincible. In fact, a friend of yours has found a way to defeat them. Silence. Oh, he's been a busy bee, building an army powerful enough to crash through Gerard's precious base. Yeah. Regala and her rebels. Even now, she's preparing a final march on the Tenakth capital. When she wins, she'll have the entire tribe under her control. Hundreds of warriors and machines to throw at the base. She's been duped. They'll all perish, of course. But it should be enough to break Gerard's defenses and allow Silence to kill him. Along with all the others. Using the new weapon he's developed. Yes, he's found a way to circumvent our shields. Truly an exceptional man. He's planned for everything. Except you and me. You see, while his army is battering down Gerard's doors, you and I will sneak in through a back way. One that only I know about. While Silence and my friends are busy battling each other, we'll take back Beta and Gaia. I told you I want to help you. You said Beta is not in urgent danger. Putting her to work. A difficult, time-consuming task, as I'm sure they will compel her. She's the only one. Because you people made her Gerard's idea. They always viewed me with suspicion. That's why I could data check. So this chick... Even after it offered us a chance to be ourselves. Until you cut off all contact. Yes. Though it paid. She felt like side. I was afraid the others would punish her. She may not have had the comforts of, but at least I ensured she was safe. I know it seems harsh, but you must believe that. Why did you make the data channel look like this place? I built this house as a shelter, a safe place. Not just for me, but cultural artifacts. Truly some of the greatest achievements. And you wanted Beta to see them? Yes. I thought if she could experience, it would bring something else. A heritage, every bit as valuable. Data being dropped. I'm sorry, I'll never she needed. Beta told me your colony was that you came back to Earth because you had nowhere else to go. It's true. After we reached our destination, a planet in the Sirius star system, we spent decades building a new home. The physical constraints of Earth, the bound to think of what... It might have been a... Instead, we stagnated, absurdities. It took a cataclysm to finally yank us out of our stupor. What happened? A massive geological event. We knew of instabilities in the planet. We estimated that by the time the collapse was upon us, it was too late to... Only a few of us made it to the ship in time. We set course for Earth. Left to us. Which you decided to make unsafe for anyone else. Not me. He believes it's better to wipe the canvas, work around the smudges. No more. Only a blank slate to do with as he pleases. Oh. What exactly is your plan to sneak into the Zenith base? We will make use of a lesson I learned from an early age. Always know your exits. In this case, a place where Gerard's new construction meets the ancient foundation. A passage that only I can access. When Silence flings his, we will enter through this back door. By fighting. Once we're inside the... Here, in the command center. By then, including Hephaestus. What about the alpha build of Apollo on your... A simple matter of recovery, once the others have been dealt with. With that in hand... How do you know about... He isn't the only one adept byware. You hacked Lucas?
No, but his subordinate. He gave additional focuses to the tribal. The ones working with Regal. By tapping their focuses, I learned about the distribution of override technology and the secret. But how did he come up with a weapon? That's the one thing I haven't been able to figure out. But however he did it, with it in the Tenakth army, such a shame he'll be disappointed. Regala's. What does she have to gain by attacking Z? It's the price she must pay without the ability to override her little rebellion. So she trades with the Sons of Prometheus. In exchange on the base. Pride. And all with who the sun, yet for all that blind spot is what will allow it. Well, hundreds eyed. So you knew. What was she like? Jó, az annyira nem érdekel. I'm not out. Tell me about it. Be honest. For all the time, like. So when you met. Not aloof. It. Because regulatory authorities were just starting to. Liz gave the. But actually. To care about life. I watched her. She had spoken. I could tell she felt. It was as if giving the. I didn't want to be a pest, so I. So how did you find? I picked the right moment. Right as she came back to her coffee. She was fresh. It was like she had colleagues. I asked if I could walk, then was intelligent. Her answer made, but she was very welcoming. Previously, it was only Hackley it was my business with anonymity, so that was Liz. I came to the ship. She always, I knew her. I guess I know the feeling. First Varl. Now Hikaru and the Tenakth. Your plan would wipe out an entire tribe. There has to be another way. We are in an admittedly desperate situation, but I assure you there isn't. Remember Zero Dawn. Elizabeth's sacrifice. Sometimes many have to die for a new world to grow. If it looks impossible, look deeper. Wait. The data channel. It still exists, doesn't it? I need you to open it. Let me talk to Beta. Impossible. We might be detected. It's worth the risk. There is another way, one where the Tenakth survive. But we won't. If the others... If you want to help, open it. What are they doing to her? Virtual reality dissociation. The manual merge of Hephaestus will take hours upon hours of tedious micromanagement. If she resists the work, they run simulations to induce feelings of isolation and despair. Beta, can you hear me? You're alive. They're watching me. I can't hold up this extra protection for long. You should have killed me. No. No, look at me. I'm coming for you. I promise. Okay? I just need you to hold out a little while longer and work on the merge. Then I think it can be done. I'll contact again when it's time. Can you hold on? As long as I know you're coming for me, I can endure anything.
All right. I did as you asked. Now I think you need to tell me what you're planning. I'm going to take Silent's army away. I don't need it. Only the weapon he made to penetrate your shields. And how do you propose to get it? Ask him nicely? Without Regala and her rebels, he won't have a choice. We'll be his only option. Only option for what? What did you tell her? That is between me and my sister. Will be Silent's only option for crashing that base. I'll tell you the rest later. But first, there are a couple of things I have to do. Oh. And what are those? Lay my friend to rest. And then I'm going to use the override that Beta gave me at Gemini to put an end to Regala's rebellion. From the air. Wait. Since you insist on doing things your way, I know of something that will truly help you make a grand entrance with the Tenat. The ancient Horus Titans still possess electromagnetic energy cells as part of their arsenal. Drop one of those on Regala's army and they'll receive quite a surprise. So go, do what you must. I'll come to your base if you manage to bring Silence to the table. Not if. When. No. Erend, are you there? Aloy! Aloy, is that really you? Yeah, it's me. Where's everyone else? We're all... we're back at base. What happened? It might be easier to explain in person. I'll try to join you there when I can. Okay. We'll wait here for you. It's good to hear your voice, Aloy. Hát jó, hát azt hiszem gyors utazni fogok most. Leszarom. Just to let you know, I'm now patched into your focus network. Great. I take it the other Zeniths can't hear us? Of course not. And they don't know about your base either, in case you were wondering. I've sent you data on the Horus energy cells you can use against Regala's forces. Reach out to me when you're ready to acquire one. Understood. Az a helyzet, hogy én most tartanék egy kis szünetet. Lehet, hogy később visszajövök, de nem tudom, kicsit ilyen izén érzem magam. Úgyhogy, de örülök annak, hogy ennyien itt vagyunk, és meglepő is, mert nem szokás. Úgyhogy remélem, hogy majd találkozunk a későbbiekben. Lehet, hogy inkább csak holnap, ugye holnap szombat, nem lesz igazából semmilyen tervem. Nem tudom, hogy ma már visszajövök, egy kicsit ledőlök, mert nem tudom, fejemmel így szétmegy, meg kicsit olyan kótyagosnak érzem magam. De igazából a lényege, hát egy eléggé komoly küldetésen vagyunk túl, sajnos egy vállal kevesebb. Aztán meglátjuk, hogy őt talpra tudjuk állítani. Úgyhogy lehet, hogy ma még akkor jövök vissza. Ha nem, akkor én azt gondolom, hogy holnap délután, este felé folytatjuk, mert most ugye a sztorival tudunk csak igazából haladni. Fejleszteni már nem kell, úgyhogy kb. Ennyi. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy itt volt. Remélem, hogy élveztétek ezt a kis szösszenetet. Hát egy jó másfél óra. Hamarosan kikerül, illetve holnap ki fog kerülni majd a VOD csatornára, a TechBarat VOD csatornára is. Úgyhogy aki esetleg lemaradt volna az elejéről, vagy közepéről, bármelyik részéről vissza tudja majd nézni. És szerintem ma este még kicsit később, vagy holnap legkésőbb találkozunk. Úgyhogy köszi még egyszer, hogy itt voltatok. Melyek lehetőülök, aztán majd még beszélünk, vagy találkozunk. Szevasztok!